neked ez nem jut, neked ez nem jár, te mit képzelsz, és sorolhatnám. És ennek mentén egyébként nagyon sok olyan pótcselekvést vesznek fel a szegénységben élők, amik pont, hogy nem az ő működésüket erősíti, hangosabbak leszünk, nagyon sokszor nyúlunk olyan eszközökhöz, amik roncsolják az életminőségünket, cigaretta, alkohol, drog. Ha valóban érdemben változtatni akarunk ezen a működésen, és akár mondjuk eljutni odáig, hogy vállalkozók legyünk, ahhoz az önismeret az egy elengedhetetlen dolog. Vállalkozást indítanál, de nem tudod, hogy kezdj bele? Vagy már vállalkozol, de régóta egy helyben jársz? Akkor neked szólunk. Ez a Growcast, a WebGrow online marketing ügynökség podcastje. Hallgass minden hónapban gyakorlati tippekért szakértők tolmácsolásában. A WebGrow stúdiójában Kovács Dorián. Sziasztok, ez a Growcast 4. adása, és most ebben az epizódban egy nagy utat fogunk megtenni ebben a közel 3-4 órában. A szegénységből egészen föl a csúcsra, a Orsós Lajos vendégemnek köszönhetően. Szia Lajos, köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Szia Dorián, köszönöm, hogy itt lehetek. És akkor röviden bemutatlak még annak, aki nem ismer, bár hát ugye már téged nagyon sokan követnek itt-ott, úgyhogy lehet, hogy már találkoztak veled máshol is, de azért röviden az életutadat elmondom itt a mi közönségünknek. Orsós Lajos a Somogy megyei Ötvöskónyiban született, és gyermekkorát szegénységben töltötte egy cigánytelepen. Egyedülálló édesanyja nevelte őt és nővérét, gyakran nélkülözve az alapvető szükségleteket is, például a fürdőszobát vagy a megfelelő ruházatot. Gyermekként a lehullott gyümölcsök eladásából és időnként csibészkedéssel próbált pénzt szerezni, hogy ételt és ruhát vásárolhassanak. Fiatalon felismerte, hogy a tanulás lehet a kiút a nehézségekből. Kaposváron drámatagozatos középiskolába járt, majd újságírói tanfolyamot végzett. 18 évesen az RTL Klubnál kezdett gyakornokként, ahol idővel híradókat, magazin és showműsorokat készített. Később olyan világmárkák kampányain dolgozott, mint a Coca-Cola, a Chibo, a Tommy Hilfiger és az Hugo Boss. Személyes tapasztalatait és életútját megosztva hozta létre a Kiút a cigánytelepről programot, amelyben előadásokat tart iskolákban, cigánytelepeken és mély szegénységben élő közösségekben. Célja, hogy másokat is inspiráljon a tanulás és az önismeret fontosságára, mint a társadalmi felemelkedés eszközeire. 2021 őszén 4 stroke-on esett át, amelyek közül az első 3 enyhe volt és észrevétlen maradt. A 4. után kezdett el komolyabban foglalkozni saját egészségével és mentális jólétével. Ezek az élmények is hozzájárultak ahhoz, hogy még nagyobb hangsúlyt fektessen az önismereti munkára és mások segítésére. Története példa arra, hogy a kitartás, a tanulás és az önismeret révén lehetséges a társadalmi felemelkedés, még a legnehezebb körülmények közül is. Na hát röviden egy jó nagy utat jártunk itt most be. Nagyon jól összeszedte. És hány éves is vagy te most pontosan? Még nem vagyok 40, 38. 38, és ahhoz képest azért ez szerintem már egy teljes, komplett életútnak is fölfogható nagyjából, lassan nyugdíjba mehetsz. De kezdjük az elején, jó? Tehát most akkor visszamegyünk tényleg oda, ahol kezdődött neked az egész életed. Ahogy itt a bevezetőben elmondtam, tényleg a mindennapokkal kellett megküzdenetek, így a családoddal. Mégis már én úgy tudom, hogy akkor is már úgy motoszkált valami a fejedben, hogy azért te nem ott képzeled el a jövődet, és talán itt lehet szerintem egy inspiráló gondolat a részedről a mi hallgatóságunknak, hogy azok, akik, most nyilván ez egy extrém dolog, ahol ti éltetek, de az viszont egy elég általános dolog, hogy mindenkinek saját tragédiája a legnagyobb, igen, amiben éppen benne él, és próbál abból kitörni, de fölemésztik a hétköznapok. Titeket az foglalkoztatott, hogy mit fogtok este az asztalra tenni, másokat meg az foglalkoztat, hogy ki tudja fizetni a számláit, mondjuk, hogy hónap végéig odaérjen, stb., és hajszolja így a saját keretein belül a pénzt, de nem biztos, hogy ezen tovább tud lépni, vagy tovább tud tekinteni, vagy mer egyáltalán. Mit tanácsolsz nekik? Vagy inkább meséld el azt, hogy te hogyan élted meg, és akkor talán ebből lesz egy tanács. Hát
Az első rövid válaszom az, hogy érdemes megtalálni a küldetésvezérelt életmódot. De levezettem a gyerekkoromból, hogy amikor kölyök voltam, akkor már éreztem azt, hogy van valami, ami a legtöbbekhez képest a környezetemből egy picit megkülönböztet engem, az pedig az, hogy én nem féltem az ismeretlentől. Miközben azok, akik a szegénységben élnek, többségére elmondható az, hogy nem feltétlenül szeretnek újítani, nem feltétlenül szeretnek új utakat nyitni és azokon járni, mert a biztonságélmény, ez egy nagyon fontos, alapvető szükséglet, Maslow piramis. Erről még szerintem sokszor fogunk beszélni a találkozónk során, viszont bennem ez valahogy így gyárilag egy picit át volt csavarva, máshogy volt hangolva, így én baromi nyitott voltam az újdonságokra és az ismeretlen felé, és ez volt az, ami engem elindított azon az úton, amit az előbb úgy fogalmaztam meg, hogy elérkezni tudtam a küldetésvezérelt életmódhoz. A kettő között nyilván elképesztően nagy út van. Nyilván mindenkinek, ahogy te is mondtad, a saját életét tudja nézni egy ilyen nagyon-nagyon izgalmas élethelyzetnek, és én is így láttam a sajátomat, de a visszajelzések is ezt mondják, hogy az, amit én bejártam utat, az egyrészt nem feltétlenül mindennapi, mások szerint követendő. Én az utóbbival nem biztos, hogy egyet akarok érteni. Ha valaki megteszi helyettem, oké, de nem akarok beleesni abba a hibába, hogy saját magamat öntömjénezem. A gyerekkorom az a lemondással, a nélkülözéssel, a nincs, a nem jut és a nem jár kifejezésekkel volt megtűzdelve. Ahogy a felvezetőben is mondtad, hogy abból éltünk, amiből tudtunk. Csigát gyűjtöttünk, hullóalmát szedtünk, vittük a helyi felvásárlóhoz leadni a málnát, bodzát gyűjtöttünk, békarokkát. Az micsoda? Hát ez egy gyógynövény, gyakorlatilag kukoricásban van, és akkor kiszeded tövestől, az útszélén szárítod, és akkor a már száraz, ennek okán sokkal könnyebb. És gondolom, hogy újra vették. Így van. Sokkal könnyebb növényt adod el, és meg nyilván szezonálisan gombát szedtünk saját fogyasztásra, majd később értékesítésre, mert baromi jó ára volt a gombának. Szintén szezonálisan felszedtük, ami nyilván tilos, az agancsot, amit ugye a szarvasok hullajtanak el, és már akkoriban gyerekként elképesztően jó kilóára volt az agancsnak. És az, aki szegénységben, hova tovább vidéken nő fel, olyan tudást, skilleket gyűjt magára már fiatalon, mert ugye tudjuk, hogy melyik növényt érdemes felszedni, elfogyasztani ilyen-olyan formában, vagy ilyen-olyan fájdalmakra esetleg. Hát egyébként használni. Szerintem ez most már nem igaz az átlag vidékire. Tehát ez egy másik beszélgetés, de most már faluban is városi életmódot élnek azért. Ebben igazad van. Mi még az a generáció voltunk, akik tudjuk azt, hogy melyik gombát kell felszedni a bukor alól, vagy a fatövéből, és melyiket nem érdemes, mert hogy esetleg egészségügyre ártalmas eredménye lesz, hova tovább akár még bele is halhat az ember. Szóval gyerekként, amúgy szegénységben felnőni egy baromi izgalmas dolog, hihetetlenül izgalmas dolog. Jössz, mész mezitlába az utcán, haverokkal, jössz ide-oda, amoda, kimész a folyópartra, pecázgatsz, lopod a szőlőt a hegyből, tök jól el vagy. Ott kezdődik a gond, amikor megérkezik a pénz az életedbe, amikor fontossá kezd válni, legkésőbb kamaszkorban az, hogy a pénznek valamilyen jellegű értéke van. Ma már másképp gondolkozom a pénzről, de akkor, főleg abban a társadalmi közegben, ahol sosincs annyi, amennyire minimálisan szükség lenne, ez egy óriási feszültség, óriási belső feszültséget jelent, és ennek okán, amikor kamaszodsz, magamról beszélek, rájössz arra, hogy tényleg kell pénz, mert hogyha meg akarod hívni a szomszéd kislányt egy jaffára a helyi kocsmában, akkor még ez így ment, ahhoz kell valamennyi csilingel, legalább legyen a zsebedben valamennyi csilingelős pénz. Otthonról nem tudod elhozni, valahogy meg kell szerezni. De ez belső diszonanciát okoz, pusztán a személyiséget fejlődésében már, hogy sosincs elég, és ezzel találkozol, hogy így nősz fel. És amikor felnőtté válsz, ez a sok-sok nyavaja, feszültség és puttony, ami minden emberben megvan, minden társadalmi közegben megvan, tehát nem akarom ezt elvenni senkitől. A szegénységet értelmezve ez valószínűleg sok szempontból hatványozottabban megérkezik.
önismeret, hétköznapi folyamatok, és még sorolhatnám. Iszonyatosan sok feszültség és frusztráció rakódik le abba a fiatal felnőttbe, és fiatalba és később a felnőttbe, aki ebben a közegben nő fel. És így életet indítani, így életet kezdeni, így beépülni a munkavilágába, az erősen handicapes. Tehát most azt mondod egyébként, hogy visszatérve a gondolatod elejére, hogy nálad az volt a nagy különbség a többiekhez képest, hogy benned tehát az alkatilag, most nem fizikai alkatilag, hanem beállítottságilag volt benned egy kíváncsiság, egy nyitottság az ismeretlen felé. Tehát ezzel azt mondjuk, hogy az, aki ki akar törni a mókuskerékből és mondjuk előre menni, ahhoz valamilyen személyiségbeállítottság is kell, vagy ez tanulható dolog? A nyitottság mindenkiben megvan, és ez tanulható, és fejleszthető, abszolút fejleszthető. Visszatérek az eredeti gondolathoz, hogy ha szegénységben nősz fel, abba születsz bele, ez a fajta attitűd, ez a legtöbb esetben el van nyomva. Az élet, a közeg és a környezet, a társadalmi helyzet eredményezteti azt, hogy ez a fajta nyitottság, ami tényleg gyárilag benne van mindenkiben, ez ne olyan erősen létezzen, mert neked ez nem jut, neked ez nem jár, te mit képzelsz, és sorolhatnám. És ennek mentén egyébként nagyon sok olyan pótcselekvést vesznek fel a szegénységben élők, amik pont, hogy nem az ő működésüket erősíti, hangosabbak leszünk, nagyon sokszor nyúlunk olyan eszközökhöz, amik roncsolják az életminőségünket, cigaretta, alkohol, drog. Ez egy nagyon valid jellemzője a szegény társadalmi közegnek, bár nem csak a szegénységben élőknek. És azt hiszem, hogyha ha valóban érdemben változtatni akarunk ezen a működésen, és akár mondjuk eljutni odáig, hogy vállalkozók legyünk, ahhoz az önismeret az egy elengedhetetlen dolog. És ezt én például nagy sokára értettem meg magamban, hogy ezzel dolog van, meg feladat van, de hogyha nem lettem volna nyitott, és ez mindig vissza fog térni a beszélgetésünkre, ha nem lettem volna nyitott az ismeretlen felé, akkor valószínűleg én még most is vagy börtönben ülnék, vagy jó esetben közmunkás lennék, amivel nincsen semmi baj. Félreértés ne essék, csak én mindig többre vágytam, mint amennyit az élet aktuálisan adott. Nem tudom, válaszoltam a kérdésedet, de ha nem, akkor... Részben igen, és akartam is kérni, hogy esetleg mondj egy ilyet, tehát hogy gyakorlatban hogyan lehet ezt mondjuk treníroznia magát valakinek erre, hogy tehát miket kell akkor észrevennie ebben, hogy az ismeretlenre nyitott legyen? Tehát most nyilván vegyünk egy olyan átlagot, vagy hogy mondjam, egy ilyen nagyobb halmazt, hogy ne szűkítsük le arra, most mert mi hirtelen szembe jutott, hogy mit tudom, olyan LinkedIn-en rád ír valaki, és akkor tök ismeretlen, és legyél nyitott, hogy esetleg kialakul valami kapcsolódás. De nyilván nem, főleg Magyarországon azért LinkedIn az eléggé marginális, tehát inkább ugye ezt az első számú közösségi csatorna az még mindig a Facebook azért Magyarországon, ott meg azért üzletek vagy ilyen lehetőségek ritkábban köttetnek, de tudsz-e ilyet mondani, hogy mi az, amikor így be kell, hogy villanjon, hogy fú, hát akkor ezzel érdemes foglalkozni, vagy ebbe az irányba menni? Most mondom így ilyen nagyobb halmazban. Két válaszom lesz, az egyik egy kicsit rövidebb, a másik meg kicsit holisztikusabb. Az első, a rövidebb válaszom az, hogy az én működésemben az, amit én tényleg nem ismerek, ahol egy kapcsolódás mentén, mondjuk egy rendezvényen, vagy valaki ír nekem csak úgy valamelyik közösségi felületen, vagy egy olyan beszélgetésben, mint amiben mi most itt ülünk, ha azt érzékelem, hogy van valakinél olyan gondolatiság, olyan know-how, ami nálam nincsen meg, az engem iszonyatosan izgatottá tesz. Mert ő tud valamit, amit én nem tudok. Még akkor is izgatottá tesz, hogyha mondjuk nem feltétlenül passzol bele az én prioritásaimba, az én működésembe, de nála van valami, amit úgy tűnik, hogy akar nekem adni, vagy ha nem is akar, de jó értelemben véve ellophatom tőle,
vagy lemásolható. Épülsz belőle. Igen, és ez fontos, tehát, hogy itt nálam azonnal bekapcsol egy ilyen hirtelen nagy nyitás, hogy akkor akkor az, amit te képviselsz, az, amiről te beszélsz, az, amit te vagy, az, ahogy te gondolkozol, az, ahonnan te jöttél, és a tapasztalati tudásod mentén, valamilyen csatornát nyitottál felém, arra én abszolút nyitott vagyok. Gyere, hozd. Aztán majd együtt eldöntjük, hogy tudunk-e értékkapcsolódni egymással, avagy sem. Ha nem, akkor legalább kaptam belőled valamit, aminek mentén el tudtam dönteni azt, hogy te ilyen vagy, te ezt képviseled, én ilyen vagyok, én nem látom a kapcsolódást, de tök jó, hogy legalább ezt tudjuk. Ha viszont van valamilyen értékkapcsolódás, szakmailag, emberileg, gondolatiság szempontjából, akkor hajrá! Hát attól én csak több leszek. Ez a rövid válaszom. A másik válaszom, hogy én például úgy lettem végül több mint 20 év után vállalkozó, addig bezárólag alkalmazotti jogviszonyban működtem, leginkább, most már főállású vállalkozó vagyok, hogy elindítottam egy másik folyamatot, amit eddig nem tettem a saját életemben, ez pedig a személyes stratégia építés, ami azt jelenti, hogy nyilván segítséggel végigvettem az életem legfontosabb pontjait, és megnéztem, hogy hol tudok valódi értékeket teremteni, és azok mik, és azok hogyan néznek ki. Mondok példát, hogy milyen értékteremtési pontjaim vannak például a családomon belül, vagy hogy a munkát tekintve, az egészségemet tekintve. És amikor erre a kérdésre így pontról pontra válaszoltam, kirajzolódott egy alapvető vízió, amire építettem magamnak egy jelmondatot, ami így hangzik, hogy a saját stabilitásommal szeretnék erőt adni annak a közegnek és környezetnek, ahol van hatásom. A hatás szó megint csak piszkosul fontos. Mit jelent ez a hatás gyakorlatban? Elsősorban nyilván a mikroközegemet, a családomat jelenti. Hogy ott milyen jelentőséggel dolgozom, és azon belül hogyan működöm. Ha kicsit szélesebbre nyitom ezt, akkor társadalmi üzenettel is dolgozhatok a hatást tekintve, hiszen már egy ideje csinálom a Kiút programot, ahol, ahogy te is mondtad, a legszegényebb közegekbe megyek el, mesélem el a saját történetemet, és próbálok segíteni ezeknek az embereknek abban, hogy a saját erejükből megtegyék azt, amit megtehetnek, az önkormányzatot kihagyva, a szomszédot kihagyva, a tündérkeresztanyút mellőzve, azért, hogy nekik jobb életük legyen. Soha nem azt ígérem, hogy ez ilyen lesz, hogy holnaptól már sokkal jobb életed lesz, ez egy folyamat. Önismereti fejlődés és tanulási folyamat. Ez az értékteremtési pont például a társadalom szempontjából. És amikor ezt így végigvettem és végignéztem, rájöttem arra, hogy nem csak itt tudok értékteremtést létrehozni, hiszen az a fajta tudás, ami nálam van, amit hozok a gyerekkoromból, a szegénységből, az a közel 20 éves kommunikációs tudás, amit a médiában szedtem össze, és majdnem ugyanennyi ideig dolgoztam nagyvállalatokkal, márkák brandjének építésén. Ez a 3 pont meg tud érkezni más területen is az életben, ez pedig mondjuk a céges értékteremtés, hogy segítek, és nekem most ez a küldetésem, és szerintem ez a baromi fontos, és hogyha valamit ki akarunk hangosítani ebből a beszélgetésből, akkor szerintem ezt érdemes, hogy ahhoz, hogy jól vállalkozást tudjál építeni, hogy fenntartható vállalkozást tudjál építeni, és te magad is jól érezd magad abban a vállalkozásban, és ne úgy kelljél fel reggelent, fenében megint dolgoznunk kell. Tök mindegy, hogy van irodád, vagy home office-olsz. A jó értékteremtési pont mentén, a személyes stratégiádat jól felépítve találod ki azt, hogy mi az, amit mentén te vállalkozni szeretnél, akkor azt jó eséllyel élvezni fogod. Még akkor is, hogyha vállalkozni piszkosul nehéz dolog, hihetetlen, irdatlan kemény meló. Én is magam is meg tudom magamat kérdőjelezni egy nap 3-szor. Kell-e ez nekem egyáltalán, vagy nem kell? Mert hogy akkor inkább elmegyek valahová egy nagy vállalathoz dolgozni, keresek havonta X mennyiségű pénzt, azzal tök jól lehet tervezni, és akkor így legalább kiszámítható az élet. Vállalkozóként ez már nem pont így van. Q1-ben gondolkozol, euróárfolyamban gondolkozol, és még sorolhatnád. Meg mi lesz majd Q4-ben, megrendelések, állandó szerződés, ez nagyon-nagyon-nagyon kemény időszak, de egy ponton túl megérkezel oda. Én legalábbis megérkeztem, hogy oké, az, ami én vagyok, ami zsigerileg én vagyok, mindaz, amit eddig bejártam utat, az ide vezetett. Hogy olyan
társadalmi értékeken nyugvó vállalkozást építsek, ahol nem csak a szegénységben élőknek tudok segíteni, hanem megtalálom azt az értékteremtési pontot is, ahol a cégeknek is izgalmas és értékes lehet ez pedig nem más, mint a kék galérosok munkáltatása. Tehát, hogy most két oldalról támadom a társadalmat, vagy nem jó kifejezés ez, bár ha vállalkozol, az egy harc gyakorlatilag, de átfogalmazom, hogy a két egymástól egyébként nagyon távol álló értékközösséget megpróbálom összekapcsolni. Amúgy is van közöttük ilyen-olyan kapcsolódási pont, csak nem feltétlenül jól működik ez. Akkor teremtsünk egy olyan hidat a két társadalmi közösség között, ahol sokkal hatékonyabban tud működni a kommunikáció, mert hogy érdek mindkét oldalon van. Jó eséllyel a szegénységben élőknek érdemes munkát adni, ők pedig jó eséllyel munkát szeretnének kapni. Azok a cégek, akik a termelésben dolgoznak, elsősorban ugye szalag mellett, raktárakban, akárhol, ők pedig kékgaléros, azaz kétkezi munkásokat szeretnének azért, hogy teljesíteni tudják a megrendeléseket. Elképesztően sok különbözőség van, ne legyünk naívak, hihetetlen, nagyon piszkosul nehéz motiválni a kékgaléros munkavállalót, és meg annyi nyavaja van, HR szinten, cégvezető, millió egy ilyen probléma van, de nekem az a mondásom erre, és erre épül ez a vállalkozás, amit csinálok, hogy ha érted azt, hogy hogyan gondolkodik a kékgaléros munkavállaló, ha belelátsz valamennyire a fejébe, ha érted a lelkületét, és a világ változik, most már nem úgy kell HR-t csinálni, mint 5 évvel ezelőtt, vagy 10 évvel ezelőtt. Folyamatosan reziliensnek kell lennünk arra, ami éppen aktuálisan körülvesz minket. Tehát, hogyha érted azt cégvezetőként, HR-esként, hogy recruiterként, hogy hogyan működik, hogyan gondolkodik ez a társadalmi közeg, akkor sokkal könnyebben tudod megtalálni azokat a kommunikációs csatornákat, amivel el tudsz érni oda, ahol ő van, és hogyha az ő nyelvén kommunikálsz, sokkal hatékonyabban érti meg a leendő kékgaléros munkavállaló is azt, hogy itt mi az elvárás. Az értékkapcsolat megérkezik, csak a jó kommunikációs csatornák mentén. Aztán a következő lépés az, hogy hogyan lehet hatékonyan onboardingolni ezeket a munkavállalókat, és hogyan lehet őket megtartani. Tehát employer branding szempontból is piszkosul fontos az, hogy értsem, hogy kiket foglalkoztatok, és az én vállalkozásom erre épül. Igen, hát ezt hallottam én is már máshol, hogy igazából nem szabad egy ilyen hatalmas nagy különbséggel kommunikálni, tehát, hogy más szintről kommunikálni a célzottnak, a célzott személynek, mindig maximum egyel följebb, egyel alatta, tehát ugye vannak ezek a különböző szintek, és oda kell vissza konvergálni, így a stílusban is, megszólításban, kommunikációban, különben nem fog működni a dolog. De ez ugyanígy, hogyha mit tudom én, valaki rádron dühösen, akkor azzal se szabad nagyon meghunyászkodva beszélni, mert akkor megint nem fog működni a kommunikáció, tehát akkor ott is lehet, hogy egy picit visszábbvéve, de erélyesen kell tudni föllépni. Nagyjából erről beszéltél. Most azt körbejártuk, hogy mire kell figyelni ahhoz, hogy pozitív gondolatok szintjén, hogy te előre tudjál menni, de gondolom ugyanígy aki egy helyben toporog, és akikről beszéltél te is, hogy mi teszi ki a napjait a szegénységben élőknek, hogy el tudja vinni azért nagyon, meg főleg amiatt is, hogy vissza vannak nyomva, hogy te ezt érdemled, te ebbe vagy, ne akarják kitörni, stb. Tehát ugyanakkor viszont akkor el tudja vinni rossz irányba is. Mikre kell figyelni? Itt is esetleg ilyen gyakorlati dolgokat, hogyha számba tudnánk venni. Egyébként ez nem csak a szegénységben élőket sújtja, ez például az alkoholizmus, vagy ilyesmi, tehát vannak menedzserek is, akik abszolút simán este hazamennek, és megisznak egy üveg viszkit, majd másnap egyébként bemennek dolgozni, és nem látszik rajtuk egyáltalán, mert lehet, hogy felszívtak reggel egy csík kólát is mellé, tehát ez is benne van, de őket is sújtja azért ez a dolog. És most csak ez az egyik ilyen, ami az embernek eszébe jut, mint rossz szokás, de biztos vannak ilyenek, amik inkább visszahúznak téged, és ezekre hogyan kell figyelni, mire kell figyelni? A saját példámból azt tudom neked mondani, hogy én már nem nagyon érzem az elakadást egyébként. Aztán válaszolok arra is, hogy mi van akkor, ha valaki elakad. Én pont ezért nem érzem azt, hogy
elakadok, és nem látom, merre vagyok arccal előre, mert hogy most már gyakorlatilag zsigeri szinten működik bennem ez az egész. Pont azért, mert hogy sikerült jól felépíteni a személyes stratégiát, hogyha tényleg tudom, hogy ki vagyok én, hogy mit akarok én ebből az életből kihozni, hogy milyen értékteremtési pontjaim vannak, akkor nem feltétlenül látod az összes lépést magad előtt, hogy mit kell hoznod egyiket a másik után, hogy hogyan kell hoznod egyiket a másik után, de a végcélt azt látod. Ami alakulhat, hogy hogyan jutsz el odáig, de látod, hogy merre van a világító torony, amit el kell érni. Tehát ilyen szempontból én nehezebben tudok már elbizonytalanodni, vagy engem nehezebben lehet elvinni egy másik irányba. Nekem az a nehézségem ezzel kapcsolatban, hogy egy csomó olyan projekt talál meg, és lehetőség talál meg, ami amúgy izgatja a fantáziámat és a gondolataimat, de ami nem kapcsolódik bele abba az univerzumba, amiben én működöm, és amit így meghatároztam magamnak, azzal bármennyire is nehéz, azzal nem foglalkozom. Megköszönöm a lehetőséget, és azt mondom, hogy nekem ez most így ebben a formában köszönöm. Te tudsz nemet mondani. De ezt tudod, mennyi meló volt megtanulni? Mindig, amikor televízióztam, amikor ügynökségekkel dolgoztam együtt nagyvállalati tevékenységben, mindig az volt a drive, hogy nem szabad, hogy bármi is lehessen az asztalról. Nem adhatunk feketét, ha élő televízió műsorról beszélünk. Tök mindegy, mi történik, nem adhatsz feketét élőben. És ez az élet minden területén megérkezett bennem, belém. Ma már megtanultam, hogy a legfontosabb a magam számára én vagyok. Rengeteg tanulás mentén sikerült eljutni idáig, de most már tudok nemet mondani. Nehéz, de már tudok. Szerintem, ha általánosságokban akarok válaszolni a kérdésedre, hogy az, aki mondjuk elakad, és nem tudja, hogy miért kell fel aznap reggel, vagy úgy kell fel aznap reggel, már megint be kell menni dolgozni. Akkor szerintem érdemes elővenni egy papírlapot, hogyha nem is feltétlenül személyes stratégiában gondolkodik. Akkor vegyen elő egy papírlapot, és írja föl a két felső sarkára azt a szót, hogy igen, a másik sarkának, hogy nem. És az igen részhez írja föl azokat, hogy mi az, ami őt így okévá teszi. Ha nem is boldoggá, de hogy így okévá teszi. Utazás, nem szeret, vagy szeret kint lenni a szabad levegőn, a két kezével babrálni, gondolkodni dolgokon, sorolhatnám, és akkor a másik lapra pedig, vagy a lap másik sarkára a nem részhez meg írja fel azt, amit nagyon nem. Nem szeretek fázni, nem szeretek vitatkozni, mindennek van valamilyen üzenete egyébként pszichológiai szempontból, és akkor kap két olyan foldert, ami nagyon erősen meghatározza az ő működését. A nemben piszkosul jól látja azt, hogy mi az, ami neki nem oké. Valahol az igenben lesz az a válasz, amivel neki javítania lehet, vagy amivel ő javítani tudja a mostani helyzetét, vagy megtalálja azt a közeget, vagy közösséget, vagy teljesen új platformot, foglalkozást helyzetfüggően, amiben sokkal jobban ki tud teljesedni, amiben sokkal jobban érzi majd magát, és szerintem ez egy tök jó első lépés tud lenni, hogyha ilyen nagyon useful megoldásban gondolkozunk. Aztán utána a következő lépés, hogy akkor hogyan lehet még inkább szűkíteni azt a teret, az már lehet egy kicsit ilyen szakmaibb, ahol érdemes segítséget kérni, és erre nagyon sok lehetőség van. Például egy ismerős, akiben megbízom, az nem kerül pénzbe, és mondjuk tudjuk, hogy neki nagyon jó tapasztalatai vannak, vagy nagyon széleskörű tapasztalatai vannak a világról, vagy mondjuk, ha van egy kicsi pénzem, akkor elmegyek egy coachhoz, vagy igénybe veszek direkt ilyen jellegű stratégiai építési szolgáltatásokat. Mert hogy van ilyen. Oké, de te se itt kezdtél. Nem. És ráadásul mondtad, hogy igazából azóta, amióta leprofiloztad magad így nagyon szépen, azóta körvonalazódott neked a vállalkozásod is, illetve ez a két irány, amerre most mozogsz, és ebbe tudsz akkor most kiteljesedni. És előtte volt egy nagyon hosszú utad. Neked mi adott akkor erőt, amikor ebbe benne voltál, hogy neked küzdened kellett, sokszor nyilván igazságtalanul bezáródtak ajtók előtted, vagy többet kellett kilincselni ahhoz, hogy azok kinyíljanak. Ilyenkor mibe tudtál te kapaszkodni? Engem nagyon sokan bántanak, vagy hát így nem bántanak, hanem nagyon sok irányból megkapom, mert ez nekem nem bántás, az, hogy jó vagy csávó,
de mi van Istennel? Miért nem hiszel Istenben? Nem nagyon beszélek Istenről amúgy, mert hogy én inkább magamban hiszek. És ez ekkora korom óta ott van. És ez a válasz a kérdésedre, hogy ha mindig falba ütköztem, akkor én olyankor nem erővel akartam átütni a falat, hanem hátraléptem 2, és megnéztem relatíve, csak az elején ezt még nem tudtam, és nem volt tudatos, ma már sokkal tudatosabban tudom ezt megfogalmazni, hogy gyakorlatilag piszkosul önreflektíven tudom nézni magam egy helyzetben. Hátralépek 2, és azt mondom, hogy oké, ez a kabát most nagy. Viszont a feladat az, hogy ezen a falon át kell menni, akkor fogat összeszorítva is, de olyan skilleket kell magamra húzni, amiknek mentén meg tudom ugrani ezt a helyzetet. És közben belenőttem a kabátba. De közben meg így hihetetlenül izgalmas számomra feltérképezni saját magamat is. Hogy hol vannak az én valódi határaim fizikailag, mentálisan, érzelmileg. Ez a 3 dolog megérkezik minden pillanatban a működésedben, legyen szó arról, hogy családapa vagy, legyen szó arról, hogy szomszéd vagy, legyen szó arról, hogy egy vállalkozást építesz, vagy vezetsz éppen, vagy legyen szó arról, hogy a boltban vásárolsz. Tehát mindig vannak viszonyítási pontok, viszonyítási rendszerek, koordinátorrendszerek, amiben te működsz és elhelyezkedsz, és azt szerintem hihetetlenül fontos, hogy lásd, hogy hol vagy te ebben a rendszerben, hogy meg tud határozni magadat. És hogyha jön egy ilyen elakadás, akkor sokkal több eszközöd van azt az elakadást látni, értelmezni, kezelni. De ezt egyébként akkor ez nagyon egy objektív hozzáállás kell magaddal szemben, hogy ezt reálisan lásd. Hát ezt nem tudom, hogy ez mennyire sikerül egy átlagembernek, mert azért mégis, mint ahogy mindenkinek a saját kis problémája a legnagyobb a világon, így saját magát is hajlamos, nyilván akiben van egy kis egészséges önbizalom, akkor az elfogult lesz magával szemben, nem és igazságtalannak fogja venni azt, ami történik velem. Önreflexiódorientat, hogy amikor valami nem oké a világban, a te világodban, benned, a lelkedben, amikor belenézel a tükörbe, és azt tudod mondani, hogy menjen a francba ő, menjen a francba ez a vezető, vagy ez a cég, vagy az a szomszéd, vagy az egyik szülőm, vagy akárki, amikor mindig másra mutatunk, és mást hibáztatunk valamiért, miért nem működik jól a vállalkozásom, a magánéletem, az akár. Vagy a politika. Vagy a politika. Szerintem olyankor, amikor mert ezeket előbb elcsíped, hogy ez történik, hogy valakit hibáztatsz, vagy valakire mutogatsz újra, olyankor azt érdemes észrevenni, hogy most valakire mutogattam. És utána könnyebben be fog tudni kapcsolni az, hogy oké, akkor most lépek hátra 2. Ez mit jelent? Mindig magamban érdemes keresni azt, hogy én miért érzem ezt. Hogy engem ez miért feszít. Ez nekem miért ilyen szorongó élmény. Tehát, hogy a ma világában egyre többen szorongunk. Egyre többen nem érezzük jól magunkat a bőrünkben. És ugye tök jó dolgok vannak a világban, mindfulness-től kezdve sorolhatnám, és mindenkinek más lesz a megoldása, de szerintem a gyökkettő, vagy az origó, a kiinduló pont az, hogy érdemes belenézni a tükörbe, és megkérdezni magamtól, hogy az, amivel most nekem problémám van, az nekem miért problémás. Tehát visszafordítani ezt az ujjat ebbe az irányba, és megkérdezni, hogy ez nekem miért nem oké. Így indul az önismereti folyamat. Ha meg tudom válaszolni, ha elsőre nem is, de érdemes újra feltenni egy másik lelki állapotban 5 perccel később ugyanezt a kérdést, vagy egy nappal később. Ha meg tudom válaszolni, az egy tök jó lépés azon az úton, amit önismeretnek hívunk, ami egy ilyen neverending story, de minél mélyebben megyek ebbe az útba, annál hatékonyabb leszek az életem minden területén. Akkor úgy érzem, hogy mindig ebbe az önismeretbe fogunk mert ez az majd visszajönni. Tehát, ha vezető ez az vagy, alfa és omega abszolút, akkor. ha vezető vagy egy cégnél, ahhoz, hogy jó vezető tudjál lenni, hiába végeztél el elképesztően sok tréninget, ahová a cég, a board küldött el téged, vagy te magadtól mentél el ilyen-olyan vezetői tréningekre,
Hogyha nem társul mögé egy önismereti folyamat, egy önismereti munka, akkor megette a fene az egészet. Ha te munkavállaló vagy, és nem tudod, hogy ki vagy te, aki bejár reggelente dolgozni, hogy mik a te céljaid, és milyen értékteremtési pontjaid vannak, akkor nem fogod jól érezni magad. Szóval szerintem az alapja mindennek, és ezt tágíthatod nem csak munkáltatói, vezetői székbe, akár politikai székbe is tágíthatod ezt, hogy így szerintem az első dolog, ha valakinek hatalom van a kezében, az az, hogy így gerincében értse a saját működését. Ha valakinek pénzt adok a kezébe, hogy azzal gazdálkodjon, akkor meg akarom nézni azt, hogy ő milyen ember. Hogy tud-e azzal a pénzzel érdemben bánni, vagy azzal a közösséggel, akiért ő felel. De ez messzire visz, bocs. Te akkor elégedett voltál önmagaddal, amikor ugye mi több éven keresztül az RTL-be együtt dolgoztunk, és én ilyen kb. 8:30-re mentem be, ugye az értekezlet előtt, ugye 9-kor volt a híradós értekezlet, te már akkor föllelhető voltál, és ugye te a fókuszig legalább ugye maradtál, ami meg este 8, és hétvégén is van fókusz, úgyhogy még csak ezt se lehetett mondani, hogy akár 5 nap, bár abból is ez sok lenne, azért ennyi. Tehát ezzel csak azt akarom mondani, hogy te ott eléggé túlhajtottad magad, és utána még később még bejött mellé párhuzamosan még ugye az ügynökség is. Te ebben jól érezted magad? Megfelelési kényszer, ami egyébként nálam impostor szindrómává csapott át, éveken keresztül működtem így, de hogy éreztem jól magam. Viszont ugye jöttem valahonnan, ilyen-olyan értékrenddel, ilyen-olyan puttonyakkal a hátamon, és bekerültem ugye a szegénységből, és bekerültem egy olyan értékközösségbe, ahol te valószínűleg könnyebben megtaláltad a saját helyedet, hiszen te jobban értetted annak a világnak a működését, mint én. Média, máshogy gondolkodó emberek, szofisztikáció, hozzá. Én meg csak így ott vagyok, mint akárki az akárhol, és így nézem, hogy merre vagyok arccal előre, és hihetetlen sok idő volt, amíg így valamennyire el tudtam magam helyezni, és visszatér egy újabb gondolat a koordinátorrendszerben, ez elképesztően fontos. És amikor kezdtem érteni azt, hogy milyen lehetőséget kaptam én az RTL-től azáltal, hogy élő televíziós műsorokat csinálhatok, és elképesztően sokat tanulhatok, akkor rájöttem arra, hogy nekem, és ez baromi gyorsan átfordul, hogy nekem itt irdatlan sokat van még mit tanulnom. Ami azt eredményezte, hogy éjjel-nappal, de ez az én döntésem volt, tehát nem az RTL mondta, hogy akkor ezt kell csinálni, hanem ez az én döntésem volt. Én éjjel-nappal dolgoztam ilyen-olyan produkciókban, nagyon gyakran ingyen mentem el, és vittem a gondolataimat, a tudásomat, a kezemet, a vágói képességemet, akármit, autodidakta módon tanultam meg vágni éjszakánként. Én is. Szerintem ott igen, sokan a híradóban, igen, nem akartunk várni, hogy felszabaduljon egy vágó. Igen. Mert így hatékonyabb volt. Igen. Szóval, hogy volt egy időszak, amikor 6-7 pozícióban dolgoztam egyszerre, és mellette még főiskolára jártam. És ezt én éveken keresztül toltam, mert hogy volt bennem egy nagyon durva megfelelési kényszer, ami impostor szindrómává csapott át, és hogy így az volt a fejemben a mondás, és ezzel még a mai napig is küzdök amúgy, hogy az, amit én leteszek az asztalra, az nem elég jó. Teljesen mindegy, hogy mennyi időt és energiát fordítottam rá, hogy ez mennyire tűnik jónak, izgalmasnak, érdekesnek, nem elég jó. Mindig tudtam olyan példákat hozni, amik jobbak voltak annál, mint amit én tettem le az asztalra. Ami változott most, hogy már saját magamat tartom el, már nem munkáltató munkaviszonyban létezem, az az, hogy el tudom már ismerni magamnak azt, hogy az, amit én eddig megtanultam, megszereztem tudást, az a fajta önismeret, szakmaiság, az tud elég jó is lenni. Miközben folyamatosan fejlesztem magam, de ez már nem egy ilyen görcsös, kényszeres valami. De nagyon nagy ára volt ennek. A stroke? Aha. Meg az emberi kapcsolataim. Tehát, hogy én 18 évig dolgoztam az RTL-ben, abból lazán egy ilyen 14-15 évet pont így éltem. Hogy dolgoztam az RTL-ben meg annyi helyen, mellette még ügynökségekkel is dolgoztam együtt egyébként, és közben még volt egy időszaka az életemnek, amikor főiskolára is jártam, ami azt eredményezte, hogy nem nagyon voltak emberi kapcsolódásaim, nem nagyon jártam el szórakozni, éjjel-nappal dolgoztam, tanultam, próbáltam fejleszteni magam, és még úgy sem voltam saját magam számára elég, és
közben meg alig aludtam. Ami gyakorlatilag azt jelenti éveken keresztül, hogy 2 naponta aludtam néhány órát. Aminek az eredménye egyszer csak az lett, hogy igen, sztrókom lett, és ahogy mondtad is, az első 3 az viszonylag gyenge volt, azt mondták a dokik, hogy ezt valószínűleg átaludtam, a 4. megjött a klasszik tünet, hogy így lebénult a bal karom, és nem tudtam mozgatni, meg összezavarodott valami a beszédközpontomban, és nem sikerült úgy megalkotni azokat a szavakat és gondolatokat, ahogy azok a fejemben ott voltak, mert ott sem volt annyira tisztán és rendben. Ez olyan, mint amikor játszod az agyat, tudod, hogy én ma beszélek angolul, és akkor hogy is van, ez egy, és ezt hoztam azon a reggelen. Csak magyarul. És nem tűnt fel. És a mennyasszonyomnak... angol akcentussal magyarul. Hát nem, de hogy így kb. Ezzel a film. És a mennyasszonyomnak sem tűnt fel, és ő azt hitte, hogy játszom az agyamat, mert én amióta létezem, azóta tanulok angolul gyakorlatilag, és hogy így azt akkor is éppen abban az időszakomban voltam, amikor jobban tanultam angolt a megszokotthoz képest, és azt hitte, hogy így hülyéskedem, és nem. De így még bevezettem az RT. Automata váltós autóval viszont könnyű volt, és de fel sem tűnt. Aztán, amikor már nem tudtam felvenni a papírlapot a földről, akkor éreztem, hogy itt valami nem oké, és beszélni sem volt könnyű, sőt egyre nehezebb volt. És akkor kórház, akkor megkértek, hogy legyek már a vendégük egy jó darabig, akkor utána kezelések, fizikoterápia, és sorolhatnám, de most már kint vagyok ebből. Nyilván van olyan gyógyszer, amit rendszeresen kell szednem, volt is egy szívműtétem, de hogy így oké vagyok. Hát akkor elég nagy árat fizettél érte. Aha. Gondolom, akkor ez neked már így fizikailag is egy határ és egy korlát, hogy akkor nem szabad magad ebbe a túlhajszolásba belevinni, de arra vagyok kíváncsi, hogy ezt most így visszatekintve úgy is gondolod, hogy nem éri meg? Tehát, hogy megéri azért? Tehát, hogy odáig eljutni, hogy megértsd a saját működésedet, és rátalálj arra az útra, ami a tied, és ami esetemben még társadalmi értéket is tud teremteni, az én működésemben megéri. Tehát, hogy ahonnan jössz, vagy én jöttem, az a fajta szegény közeg, az a környezet, az gyakorlatilag predesztinál neked valamilyen életet. Ahhoz, hogy ezen érdemben változtatni tudjál, nagyon-nagyon el kell menni bizonyos helyzetekben a falig. Nem 4 sztrókot kell összehozni, nem ez a lényeg, de legalább az önismeret szintjén nagyon mélyre kell menni. Hogy milyen nyavajáid vannak abból fakadóan, hogy szegénynek születtél. Hogyan tudod ezeket megérteni magadban, helyzetfüggően, amit szükséges kezelni magadban azért, hogy érdemben tudjál mindsetet váltani. Nem a lóvén van a hangsúly, hogy több pénzed legyen, hanem azon, hogy a gondolatiságodat, a működésedet tud változtatni, és egyébként azzal együtt megérkezik majd valahol az utat során a több pénz is. Hát meg, képest, hogyha jól tudod aztán utána ezt beárazni, és nem ingyen mész el az RTL-be műsort gyártani. Hát de nekem ez egy ilyen nem jól működési folyamat volt, ami érthető volt. A tanuló pénznek hihetetlenül kemény volt, de azt gondolom, hogy megérte. Ma már azt merem mondani, mert van egy ilyen vállalkozói idiótaság, már bocsánat, hogy akkor vagy jó vállalkozó, ha ilyen nappal dolgozol. Nem? Tehát, hogy én ezt így látom, én ezt így érzékelem. És mondom én ezt úgy, hogy nincs több évtizedes vállalkozói tapasztalat mögöttem, én baromi jól érzem magam attól, és nem működnek rosszul a számok, hogy én 8-nál előbb nem kezdek el dolgozni reggel, és este 6 után én így lehajtom a laptopot. És fél órával később silent módban van a telefonom. És reggel 7:30 az úgy is marad. És hogy így vannak olyan napok, amikor délelőtt 1,5 órát dolgozom érdemben, délután megint csak 1,5 órát dolgozom érdemben, és tudom azt, hogy az a 1,5 óra volt annyira kreatív és annyira termékeny, mint hogyha mondjuk 8 órán keresztül így ültem volna a gép fölött. Ami nem azt jelenti, hogy nem gondolkozom all the time gyakorlatilag azokon a dolgokon. Hihetetlenül kreatív lettem az utóbbi hónapokban, amióta nem mikromenedzselek már, hanem így állandóan jár az agyam mindenfélén. Például most az ilyen legújabb hóbortom, ami nem hóbort, hanem szerintem egy fantasztikus dolog, ez a jócigány.hu weboldal, amit majd szeretném, ha együtt csinálnák meg. Szóval, hogy így mindig vannak ilyen
fantasztikusan kreatív gondolatok a fejemben, és így meg kell fognom a lovakat, hogy nem kell olyan messzire menni, srácok, mert nem tudok utánatok menni, és ezt lehet napi 8 órában is csinálni. Úgyhogy van időd enni, van időd délután felhívni az asszonyt, hogy mi van veled otthon, vagy barátokkal találkozni délután 4-kor helyzetfüggően, tehát hogy én a magam ura vagyok gyakorlatilag, és így is tud ez működni, hogy nem gyilkolom meg magam. De ahhoz az kell, hogy érdemben lássam, hogy mi történt, hogy értsem, hogy mi történt, és tudjam azt, hogy most hol tartok, és lássam a víziót, hogy hogyan néz ki az holnap után. Ez, amit te most itt elmondtál, ez nagyon a vállalkozóknak a kiváltságos részének adatik meg, azoknak általában, akik már tényleg egy jól bejáratott céget vezetnek, és ők mind stratéga tudnak működni, de egyébként az, amit meg az elején vázoltál föl, hogy aztán éjjel-nappal is benne vagy, és akkor fölveszed szombaton este 9-kor a telefont az ügyfélnek, stb., az pedig a többség és a kis vállalkozásoknak, vagy a mikrovállalkozásoknak a mindennapjai. De kérdezd meg bármelyik olyan vállalkozót, aki már ezen a szinten van, hogy... Mármint melyik szinten? Azon a szinten, hogy ő most már így le tudja csukni a laptopot, és hogy van én ideje, meg sorolhatnám, meg mindfulness, meg retreat, meg akármi, tudatosan, hogy ő minek árán jutott el idáig. Biztos, hogy találsz valamit, amire azt mondja, hogy az durva volt. Egy pont, egy nagyon kristálytiszta pont az életében, vagy egy szakasz, egy folyamat. Húdziher, hogy eljut itt, hogy van egy ilyen storytelling az ő életében. A kisvállalkozásokat értem, tényleg irdatlan, meg mindenkinek irdatlan nehéz, nem csak vállalkozóként, hanem munkavállalóként is az élet, a hétköznapok, meg akármi. Hogyha bárki elfogad tőlem bármilyen tanácsot az élettel kapcsolatban, akkor az legyen, amit már meg annyiszor hangsúlyoztam, és talán utoljára fogok erre fókuszálni, hogy kezdjen el foglalkozni azzal, hogy benne mi van. Hogy neki mi a fontos. És akkor annak mentén kezdje el áttranszformálni a saját működését. És bizonyosan irdatlan nehéz. De most is vegyük ezt alapul. Viszont ha jól csinálja, már elég egyébként csak megkérdezni a ChatGPT-t. Nagyon ügyes és nagyon okos, hogyha nem tudok mondjuk szaktanácsot kérni, hogyha jól promptolom a ChatGPT-t ezen a területen, nem fog annyit ártani, mint amennyit tud használni, hogy egy kicsit strukturáltabban tudjam élni az életemet. Tehát, hogy ez a fontos, hogy értsem saját magamat. Ki vagyok én? Mit akarok én? Ha ez nincs, akkor megyek valamerre, de nem tudom, hogy hová és miért. Igen, kicsit talán kevésbé holisztikusabb és inkább marketinges megfogalmazás szerintem az, amit most én mondani fogok, hogy, de szerintem ez paralel valószínűleg, hogy mostanában ugye az a trendi, hogy te ne akarjál terméket, szolgáltatást eladni, hanem egy eszmeiséget, egy célt, egy valamit, amit képviselsz a vállalkozásoddal. Ez kell, hogy gyakorlatilag lebegjen így az ember szem előtt, hogyha sikeres vállalkozást akar szerinted építeni, vagy sikeressé akar válni, akár önazonossá és úgy működni? Én szerintem igen. Tehát, hogyha ha dolgozol, az életed egy nagyon-nagyon nagy szelete. Alsó hangon az 1/3. Ha kisvállalkozó vagy, akkor annál jóval több. Ha már valamibe teszed az idődet és az energiádat, akkor miért ne legyen valami olyasmi az, amiben hiszel? Ami a tied. Amit érték alapon tudsz közvetíteni. Mert hosszú távon én szerintem ezek a vállalkozások tudnak érdemben, életben maradni. Ahol van történet, ahol van valódi érték. Az lehet gazdasági, lehet társadalmi, lehet közéleti, majdnem mindegy, de legyen egy nagyon valid érték közvetítése annak a vállalkozásnak. Aztán nyilván egy következő lépés az, hogy milyen csatornákon keresztül tudja eljuttatni, és milyen üzenetek mentén az ő szolgáltatását, de ez az alap. Hogy, mint például egy podcast beszélgetésnél is, hogyha jól érzem a beszélgetésben magam, az már 50% siker. Tényleg, én 2 évig csináltam podcasteket éjjel-nappal, életre halálra, és mindig ez volt a mondásom minden egyes olyan beszélgetésnél, ahol többen ülnek, az hogy mindenki érezze jól magát. És akkor jó lesz ez a beszélgetés, lesz flowja, ugyanez van céges szinten is. Hogyha olyan terméket szolgáltatsz, amiben hiszel, aminek van szerinted valódi értékteremtő üzenete, vagy jelentősége,
az már fél siker. Jó, Lajos, mielőtt még lezárjuk a beszélgetést, mert nagyon sok útravalót kaptunk szerintem, én is különben, ezzel az önismereti dologgal. Kicsit, ha megosztod velünk azt, hogy mik szárnyalnak most a fejedben, mi lesz a jövő, mi van így most előtted? Hát rengeteg dolog van a fejemben. Tehát ugye említettem a jócigány.hu-t, ami nem csak cigányoknak fog szólni, de ez egy olyan platform lesz, ahol vállalkozók, szakmunkások. Ez egy ilyen VIP lista lesz szakmunkásoknak, hasonlóan egyébként a jószaki.hu-hoz. Itt olyan szabályok lesznek, hogy akkor tudsz bekerülni ebbe a VIP listába, aminek mentén ez már egy valódi érték, hogy legyen vállalkozói felelősségbiztosításod, ha mondjuk köműves vagy ács vagy akármi. Csak ez a 0. mérföldkő, hogy csak akkor tudsz itt tagja lenni ennek a VIP közösségnek, ha van vállalkozó. Mert ez egy tök jó ilyen cégér már ugye annak, aki meg akarja rendelni a szolgáltatást, plusz nem feltétlenül tud minden vállalkozó ügyfélközpontúan gondolkozni. Úgyhogy el kell végeznie, ez is a belépést, az onboarding folyamatnak a része lesz, el kell végeznie egy ilyen mini videós kurzust, amit én állítok össze, amiben van egy ilyen, nem tudom, 10 pont, ügyfélközpontú gondolkodás 2 pont. És hogy én azt szeretném, hogy ez egy olyan platform legyen, ahol bizalmi alapon működik a szolgáltatás adás és igénybevétel. Szerintem ez egy ilyen... És ide csak cigányok regisztrálhatnak? Nem csak cigányok regisztrálhatnak, de nagyon szeretném így is a cigányokságot, azokat a cigányokat, akiknek van valamilyen vállalkozásuk, azokat kicsit így fehéríteni, hogy akkor ez legyen hivatalos, bejegyzett cégbejegyzés, meg bejegyzett felelősségbiztosítás és sorolhatnám. Ennek okán erősödik a bizalom a cigány szakmunkások iránt is. Mert hogy munka lenne dögivel. És milyen jó lenne, hogyha lenne egy ilyen hiteles platform, ahol nyugodt szívvel felcsaphatom azt a felületet, és onnan tudom, hogy van ott egy nagyon erős garancia. Ez az egyik ilyen gondolatom, de például most írom a könyvemet is, ami kifejezetten arról szól, hogy így egy adott személy életén keresztül, esetünkben az én életemet mesélem el gyerekkortól, hogy milyen volt gyerekként a cigánytelepen megszületni, ott felnőni, illatok, szagok, közeg, környezet, stb. Egészen mostanáig kapsz egy képet arról, hogy így milyen hatások érik az embert, hogy miért válik olyanná, amilyenné, plusz minden egyes komolyabb blokk végén lesz egy ilyen társadalomszociológiai értekezés arról, hogy az, amit az előbb olvastál, az gyakorlatilag mit jelent. Így ez a könyv igyekszik választ adni pont ilyen nagyon fontos kérdésekre, hogy van-e egyáltalán cigánybűnözés. Ha van egyáltalán, akkor miért beszélhetünk egyáltalán róla? Ha nincs, akkor miért nincsen? Vagy hogy így miért vagyunk hangosabbak a 4-es 6-os villamoson a legtöbbekhez képest? Miért igényünk nekünk az, hogy bármennyire is szegények vagyunk, legyen otthon, akár egy cigánytelepről is, ha beszélünk, egy vályokházról, egy ekkora nagy tévé. Szóval, hogy ilyen nagyon nehéz kérdéseket taglal ez a könyv, és igyekszik választ adni pontosan azért, hogy a megértés jobban megérkezzen azon emberekbe, akik nem ezt a világot élik, de van valamilyen preferenciájuk, vagy előítéletük ebben a világban élőkkel Tehát ez szemben. egy érzékenyítő könyv. Értelmező érzékenyítő könyv. Plusz azoknak is, akik ebben a világban élnek, de nem feltétlenül értik, hogy ők miért működnek így, ahogy. Mert hogy ezek nagyon sok esetben egyetemes dolgok, és ez nem cigány-specifikus dolog, hanem szegénység-specifikus dolog. Nagyon izgalmas hangzik, remélem majd kapok egy példányt. Így és sok sikert is kívánok mind a két projekthez, és remélem, hogy lesznek még közös projektjeink. Köszönöm az eddigieket is, meg köszönöm, hogy eljöttél és elfogadtad a meghívást. Nektek pedig köszönöm a figyelmet, legközelebb körülbelül ugyanígy egy hónap múlva fogunk jelentkezni egy újabb epizóddal. Hogyha szeretnétek előre megtudni, hogy mivel fogunk foglalkozni, akkor ne felejtkezzetek el feliratkozni a csatornánkra, a YouTube-ra, Spotify-ra vagy a közösségi média oldalainkra, és akkor biztosan értesülni fogtok időben. Sziasztok! Köszönöm, hogy itt lehettem. Sziasztok!